Tengerparti sétány Southban. Itt vannak a strandok, ugye, napernyőkkel, ott meg a szállodánk, karaván. Ugye itt van a Itt van Icuska is itt van mellettem. A Justina Hotelban voltunk régen. 13 évvel ezelőtt, de most már úgy látom, hogy nem működik. Igen, az. Ezen a sétányon nagyon sokan szoktak esténként sétálni. 13 éve és minden este sétáltunk. A tenger. Egyirányú forgalom van ebben az utcában. Várjál meg! Nosztalgia. Itt van ez a... Hello! Mondtam, Hotel Justina.